A dolgok azok olyanok, amilyenek. De az, hogy arra hogy nézünk rá, illetve milyen hozzáállással, milyen alázattal, milyen gondolatokkal megyünk neki, az rajtunk múlik. És a sikernek nagyon nagy részben az is a titka. Polgár Judit vagyok, sakknagymester és többszörös olimpiai bajnok. Ő a Kaissa-díj, ami a 7 Oscar díjamból a legemlékezetesebb. Ide Kaissa volt, Judit polgár 2012. Van ez a kis oroszlánom, amit amikor gyerek voltam, hát nem is tudom, olyan 11-12 éves koromig talán, hogy így a tábla mellett ide raktam a tábla mellé, és akkor így játszottam. Ő volt az én kabalám. Ez 2014, és ez már a fiú csapattal volt, ami gyakorlatilag 90 után csak a férfi válogatottba játszottam. Ez a női-férfi téma, ez egy állandó téma volt körülöttem és a nővéreim között. A szüleimnek az volt a mondása, hogy hát lányként is lehet ugyanolyan sikereket elérni szellemi teljesítménybe is, és hát ehhez tartottuk is magunkat. Ők tényleg azt mondják, hogy a legjobb lehetsz. Attól, hogy lány vagy, semmit nem jelent, hogyha eleget dolgozol, ha meg tudjuk teremteni azokat a feltételeket, akkor rajtad múlik. A családunk egy startup company volt. Sok minden tekintetében. Mondjuk az, hogy család nyilván ez szokatlan. De én egy startup company-t is pont ugyanígy tudok definiálni, hogy az alapjába véve nagyon megszállott emberek minden idejüket, idegszálukat, gondolatukat, mindent arra tesznek föl. De most nálunk ez volt. A szüleim mind a ketten pedagógusok, ugye apunak a gondolatából indult ez ki, hogy majd, ha egyszer lesz egy felesége és lesz 6 gyerekük, akkor ők biztos nem járnak iskolába, hanem majd specializálódás lesz. 9 évesen volt az első nagy nemzetközi győzelmem, versenygyőzelmem, az New Yorkban volt. Hát azt hiszem, hogy tínédzser koromban, 12-13 éves koromban az egyértelmű volt már, hogy nekem ez lesz a szakmám, az életem. Akkor már első lettem a világon. Az biztos, hogy a sikerek, azok nagyon megerősítik az embert, gondolatilag is, hogy menjen tovább és csinálja. Ez az egyik legnehezebb dolog, hogy az elvárásokat mennyire engeded, hogy nyomja a válladat, meg az agyadat. Most nemrég csináltam egy interjút a Kasparovval, és sok mindent érintettünk, és mondta, hogy egy dolog világbajnoknak lenni, és egy egész más dolog annak maradni. Amikor én abba hagytam a sakkot, akkor én még első voltam a világon. Tehát én azért nem vagyok első, mert nem játszok már. Azt kezdtem érezni, hogy a sakktáblán túl már sokkal többet tudok tenni a sakkért, mint a sakktáblán keresztül. Szeretem motiválni a fiatalokat, tehát ez egy fontos része, sok előadást is tartok. Van egy oktatási programom, módszerem, amit évek alatt dolgoztunk ki a csapattal, a Sakkpalota program és a sakkjátszótér az óvodások számára. Játékosan tudnak a gyerekek épülni, mindenféle olyan képességeiket csiszolni, amit a hétköznapban is tudnak alkalmazni. Illetve hát a szülők is nagyon fontosak, hogy ebbe hozzá tudjanak tenni, mert nyilvánvalóan senki nem vitatja, hogy a szülők mindenki a legjobbat szeretné a gyermekének, hogy a legsikeresebb legyen, a legboldogabb legyen, de azért ehhez nem biztos, hogy felkészítenek minket, hogy milyen szülők legyünk, és ezt hogy tudjuk elérni. Szüleim bátrak voltak nagyon, hogy úgy neveltek, ahogy neveltek, hogy olyan útra léptek, ami hát a legkevésbé mondható szokványosnak, és hittek benne, és megvolt az a kitartásuk, az a hitük, anélkül, hogy bárki támogatta volna őket ebbe. Tehát a szüleim azért nagyon megmutatták azt, hogy egy az, hogy érdemes, másfelől az, hogy lehet, és azért a minta, az legyünk reálisak, az a legerősebb dolog egy gyerek életébe.